Russell gabona kereskedelem. Egyszerű, de hatékony. Nem tudományos a kabát nekem, Kakaó gangster rég a nevem. Mint az a napközis ki jól lakott, Ószról gyűjtem, csókolom, jó napot. Tele a nézőtér a haknikon, nem leszek én Kossuth Díjasikon. Szótagszám kijön véletlen, ha berekednék, majd nyomom playbackben. Ki az a bátor, aki engem rossznak beállít? Az ellenőr a héven nyakon ver és leszállít. Hidd el tesó, ha én repelek, neked az a gyönyör. Kevés az itató és nagyon sok lett itt az ökör. Nehéz úgy létezni, hogy nincsenek hibáim. Na jó, elismerem, hogy voltak celebribáim. Azóta jó vagyok és elkerülöm messze a baj. Nem én, hanem a presser, aki neked írja adat. Még az is meg lehet, hogy kirakom az ebédet, ha sokat hallgatom a mai menő zenéket. Rövidre zárom mindjárt én az egészet. Visszamegyek a gyárba kőműves segédnek. Eddig se adtam fel a repet, ezután se fogom. Akkor se, ha lebeszél jó szándékból egy-két rokon. Pénzem bármennyi lesz a gettó dumát, mindig nyomom. Ígérem, megtanulok magyarul majd alapokon. Nem tudományos a kabát nekem, Kakaó gangster rég a nevem. Mint az a napközis ki jól lakott, Ószról gyűjtem, csókolom, jó napot. Tele a nézőt